Gyóra. És sehol a szellem. Hiszen csak álmodtam. Ostobaság volt az egész. Te vagy az a szellem, akiről Jacob Marley említést tett? Én vagyok. Ki vagy mi vagy? A letűnt karácsonyok szelleme vagyok. Kérlek, szellem, áruld el, hogy mi áradban vagy. Azért jöttem, hogy segítsek, Ebenezer Scrooge. Ez kedves tőled, de szeretnék végre aludni, úgyhogy légy szíves tovább menni, hogy én... Tegyél le! Ne, felejtsd el, amit mondtam. Ne tegyél le! Én... Most pedig velem jössz. Megtisztelő, de csak egy halandó vagyok, lezuhanok. Nem fogsz lezuhanni, Ebenezer Scrooge.